Krisztusban, kedves testvérek! Dicsőség a magasságban Istennek, és békesség a földön a jó akaratú embereknek. Békesség az embereknek, akiket szeret az Isten. Ezt hirdetik a mai evangéliumban az angyalok, ezt a békességet hozta meg Jézus Krisztus, aki a betlehemi istállóban született a világra. Nekünk adatott, nekünk született Szűz Máriától, énekli az ünneplő egyház. Milyen békességet adott Jézussal nekünk az Isten, és milyen a mi életünk itt Európában, Magyarországon, 2011 karácsonyán, ennek a békességnek a tükrében. Az angyalok kiáltása kijelentő módban hangzik. Nem vágyat, nem felszólítást fejez ki, nem azt mondja, hogy legyen dicsőség az Istennek, és legyen béke a földön az embereknek, hanem megállapítja, kihirdeti Isten dicsőségét és a földön a békét. Annak az értelmét árulják el az angyalok, ami Jézus születésével megtörtént. Ennek a gyermeknek a születése megvalósítja, jelenvalóvá teszi Isten dicsőségét és a békét. A mai szentmise kezdő énekében az egyház hivatalosan így énekel: ma szállott közénk a mennyből az igazi békesség. A dicsőség az angyalok szózatában nem csak az Isten ragyogását jelenti, amiről az Ószövetség olyan sokszor beszél, fényhez hasonlítva a világító, éltető isteni létezés kisugárzását, hanem jelenti ez a dicsőség Isten személyes cselekvését is, amely arra indítja a teremtett világot, hogy dicsőítse őt. Isten saját dicsősége minden elismeréstől független, örök valóság. De itt most az emberiség is különlegesen, teljesen, szívéhez közel álló módon ismerheti meg Istennek ezt a nagyszerűségét. Karácsonykor Isten a mi szívünket is megvilágosította, hogy dicsőségének ismerete Jézus Krisztus arcán felragyogjon nekünk. Ezt olvassuk Szent Pál apostolnál. A békesség legnagyszerűbb értelme a Bibliában az, hogy benne találkoznak a messiási idők összes értékei és áldásai. Ebben a békében jelen van a bűnök bocsánata és Isten lelke, ami a legnagyobb ajándék. A béke tehát közel áll a kegyelem valóságához. Ezért is köszönti Szent Pál apostol a római keresztényeket így: kegyelem nektek és békesség atyánktól, az Istentől. Több ez a béke, mint a háború hiánya. Több, mint a polgárháborúk és a belső konfliktusok megoldása. Ez a béke nem azt jelenti, hogy helyreállt bennünk a harmónia, hanem még többet hoz gyermeki bizalmat Isten iránt, jelenti, hogy szívünkbe költözött az üdvösség. Megigazultunk a hit révén, békében élünk Istennel, Urunk Jézus Krisztus által. Ez az igazi béke pedig maga Jézus Krisztus, ő a mi békességünk. Isten előbb szeretett minket. Tőle indul minden kezdeményezés. Ő a mindenség alkotója. Az ő tervében szerepelt az emberiség megváltása is. Mégis, amikor Jézus Krisztust adja a világnak, ezzel különlegesen is, jó indulatába, isteni életének közösségébe hívja az emberiséget. A karácsonyi szózat ezért mondja, hogy Jézus születése békesség az embereknek,
akiket szeretetébe fogadott az Isten. Az Istennel való békét és az emberek közötti megbékélést nem csak azoknak ajánlja fel a mindenható, akik már bizonyították, hogy ők maguk is jót akarnak. Isten szeretete még ennél is tágasabb. Ő mindenkit szeret, mindenkit arra hív, hogy fogadja el a békét, amely Krisztusban eljött közénk. Ha eddig gyűlölködtünk is, ha úgy éreztük is, hogy meg kell torolnunk a rajtunk esett sérelmeket, ha ostoba keserűséggel egész közösségeket mertünk is hibáztatni a magunk bajáért, még mindig van remény a számunkra. Isten szeret minket, és meghív a megbékélésre. De ehhez az kell, hogy fogadjuk el a békét, amelyet a betlehemi gyermek hozott el nekünk. Jézus Krisztus volt az, aki értünk szegénnyé lett, hogy szegénysége által gazdagok legyünk. Ő volt az, akinek az emberiség még lakást sem adott, mégis mindnyájunkat örök otthonba hív. Ő volt az, akihez a napkeleti bölcsek, vagy ahogyan hagyományosan mondani szoktuk, a három királyok messze keletről látogattak el, hogy személyükben megmutassák, Jézus nem csak a választott nép öröme, hanem az emberiség sóvárgásának beteljesítője is. Benne nincs zsidó vagy pogány, rabszolga vagy szabadember, férfi vagy nő, mert ő mindenkit az örök boldogságra hívott. Isten dicsősége, béke az emberiségnek. Hálásak vagyunk-e Istennek, tudjuk-e dicsérni őt? Történelmi, anyagi, természeti nehézségek idején sok ember szívét eltölti a keserűség. Hajlamosak vagyunk elfelejteni, hogy már az is Isten ajándéka, ha valami fáj, ha valamiért szomorúak vagyunk vagy aggódunk. Mert ez azt jelenti, hogy létezünk. Azt jelenti, hogy vágyunk a szépre és a jóra, hogy emlékezünk rá, hogy talán remélhetjük is. Az élet Isten ajándéka. Az ő ajándéka a világ, és az ő ajándéka az emberi értelem. Képesek vagyunk visszatekinteni Istenre, válaszolni neki, elfogadni meghívását a párbeszédre, felismerni őt, rádöbbenni, hogy nekünk, embereknek különleges hivatást adott. Földi életünk után örök életre, örök boldogságra hív. Ebben a távlatban mindennek lehet értelme, még a szenvedésnek is, és minden remény indokolt, mert minden reménység, ha a hit és a szeretet járja át, előbb-utóbb beteljesül. Ne hagyjuk hát, hogy úrrá legyen rajtunk a csüggedés. Ne hagyjuk, hogy megrémítsenek pénzügyi adatok vagy statisztikák. Ne essünk kétségbe azon sem, ha az ilyen válságok talán annak a jelei, hogy mai életmódunk felemészti a föld erőtartalékait. Isten távlatában értelme van a történelem minden pillanatának. Nem önzésből, de szeretetből kell megoldást keresni földi gondjainkra. A karácsony különös fénnyel világítja meg a családot is. Jézus családban akart születni, családban akart nevelkedni. Ez a legalapvetőbb, a legfontosabb emberi közösség. Itt tanuljuk meg, hogy bízhatunk egymásban. Itt tanulunk meg egymásra ráfigyelni, itt leszünk képesek egymást elfogadni is. Lehet,
hogy családot vállalni életre szóló feladat. Lehet, hogy családot felnevelni nehéz, de jó családban a szülők is nap mint nap látják maguk előtt a jövő nemzedéket. Rádöbbennek arra, hogy a felnövekvő ember több, mint a saját igyekezetünk, a saját áldozatunk. Az ember gyermeke Istenhez kapcsol minden nemzedéket. Benne van a múlt és a jövő. Olyan méltóság ragyog fel a szemében, ami nem pusztán tőlünk, emberektől való. Boldog az, aki a napi gondok között is élete értelmét látja maga előtt. A család az élet szentélye. Itt várjuk szeretettel a meg nem született emberi életet, itt fogadjuk örömmel az újszülöttet. Itt érezzük át, hogy az egészségünkért is felelősek vagyunk, mert az sem csupán a miénk. A dohányzás, az ital, a káros szenvedélyek nem csak a testünket rombolják le, hanem szenvedést okoznak a környezetünknek is. A családban megélt szeretet tud átsegíteni belső válságainkon. Ez mutatja a szabadulást, még a szenvedélybetegségek csapdájából is. De a családban más lesz, emberibb lesz, még a betegség és a halál is. Nem útban lévő akadály a haldokló beteg, nem zavaró látvány, ami elől menekülni kell. Ő is a mi jövőnk. Neki is, nekünk is fontos, hogy ne kitaszítottként élje át a sorsát. Az ő élete is a mi életünk. Szent Józsefet úgy tiszteli az egyház, mint a jó halál pártfogóját. Miért volt szép az ő halála? A hagyomány szerint azért, mert mellette állt Jézus és Mária. Családban halt meg, a szent családban. Másképpen lép át azon a végső nagy határon, akit az emberek szeretete kísér. Az a szeretet, amely áldozatra is kész. Az a szeretet, amelyben Isten jósága ragyog. A szeretettel kísért haldokló ráérez az örök élet előízére. Belép a békességbe, ami maga Krisztus. Jézus nem elégedett meg azzal, hogy nagylelkű adakozó módjára szeressen minket. Ő sorsközösséget vállalt velünk. Elfogadta értünk még a szenvedést és a halált is. Születésének, megtestesülésének titka eltölt minket szeretettel. Bizonyosságot önt belénk arról, hogy megszabadulunk, hogy üdvözülünk, hogy örökre boldogok leszünk. Közelsége bizalmat ad, bizalmat a jelenben és a jövőben, a világban, mert mögüle a találékony és irgalmas teremtő homlokát ráncolva tán, de mosolyogva tekint le ránk. Neki jár, övé a dicsőség, nekünk embereknek pedig békesség legyen, mert Isten mindnyájunknak jót akar. Mi is, akármilyen nehéz is, mi is szeressük egymást, és akkor béke lesz velünk. Amen.